Elkészítettük a tetőlécezésünket, és van még egy nagyon-nagyon fontos momentum, mielőtt a cserepeket elhelyezzük a tetőn. A fedésképet ki kell szerkesztenünk. Ez azt jelenti, hogy a zsinórlécre kell állítsunk egy merőleges vonalat, és aztán emellett a merőleges vonal mellett a közepes fedési szélességben ki kell csapkodnunk fedési sávokat, amik alapján majd elkészítjük a tetőfedésünket, hogy a sorok egyenesek legyenek, és az esetlegesen kiszerkesztett fix méretű tetőszélességhez passzoljanak a cserépméreteink. A merőlegest a legegyszerűbb formában úgy tudjuk meghatározni, hogy kiválasztunk egy tetszőleges helyet zsinórozott lécünkön, egy egyenlő szárú háromszöget fogok lerajzolni. Ettől a jeltől jobbra-balra elmérek egyenlő távolságokat. Majd ezekből az egyenlő távolságokból ugyanúgy egyenlő távolságokra körzőzünk egy jelet, a másik oldalon is. És ez a körzőzés adott nekünk egy keresztpontot, illetve a tetszőleges vonalunk, ezt összecsapjuk és megkapjuk a merőlegest, amit a zsinórlécre állítottunk. Ez a merőleges vonal lesz a fedésképünknek az alapja. Felszerkesztettük a zsinórlécre a merőlegesünket, ami majd a későbbiekben meghatározza a cserépfedésünknek a vonalát, és amikor ezzel elkészültünk, most meg fogjuk határozni a cserép sorok vonalait, amit ugye jobbra-balra két irányba a merőleges vonalunktól elmérve, a közepes fedési szélességünk, ami Danubia esetében 30 cm, ennek többszörösével, 3-4-szeresével készítünk egy párhuzamos jelet a lécekre a merőlegesünkhöz képest. Ezzel a kicsapással határozzuk meg a cserepek pontos helyét a tetőfelületen, megadván ezzel egy egyenes fedési vonalat, ami mellett a cserépfedésünket el tudjuk készíteni.